És most lassan szed ki vízszintesbe, néz ki a távolba, és ne hagyd lógni a szárnyakat. Miközben szeded vízszínbe, már engeded vissza az orrát, nagyon jó, hiszen újra van felhajtó erő alatt. Igen. Na, így szépen elmegyünk a 3-as határhegyig, ott van szemben ott a tévétorony, ott fordulunk egyet Finerre, és akkor megnézzük, hogy megy a leszállás. Szuper. Szokd a vízszintet, nézz ki a távolba, ne hagyd lógni a szárnyakat. Azt gondolom nem újdonság, hogy nem az orrát nyomod bele leszállásnál, főfutó, betonfölött, nem döntögeted. Papi fényeket ismered? Piros-fehér fények a beton mellett? Vagy lent a földön? Igen, Majd nagyjából, hogyha a fehér sok a piros alacsony, igen, sok a fehér magas, 2 piros, 2 fehér, egy ideális szögben nézel a lámpákra. akkor. Jó, tehát 2 szint akarok látni. Jó. Jó, nézd ki az ablakon, felejtsd egyre a keresztet, csak ne hagyd lógni a szárnyakat. Jó. Egyre jó ez az irány. Egy kicsit mellette vagy, ne legyél maximalista, jó az? Na, ilyen apróságokkal a sebességfékszány foglalkozom. Első körben találd el a betont. Jó, minden mással dolgozom. Jó. Meg szállj le úgy, hogy Jó. túl is éljük. Jó. Na, jöhet egy jobb forduló, 20 fokos bedöntés jobbra. Elveszem most ezt a flight directort, ne zavarjon meg, úgyis szemre repülünk. Ennyi elég, és vigyázz a magasságra, hiszen fordulóba süllyedünk. Igen. Dobtam már vicciget megint. Too low flaps. Elkezdtek lassítani, hogy ne beszéljen. Itt nagyon picit még bedöntheted jobban-jobbra. Ennyi elég is. És most türelem, mindjárt fájnál vagyunk. Csak hogy belőtt hol vagyunk, ha most itt kinézel jobbra, Aha, ott a látom. Városligeti túl meg a Hősök tere. Aha. Kicsit ott távolabb ott a Puskás stadion, Jaj, de jó. és most töltöttek be a repteret, ott távolabb. Aha, elnézel ott a igen. színvonalat. Csak olyan jobb kifutó. Aha, tehát akkor egyelőre korán fordítottalak, hozd ki vízszínbe, Igen. megvárjuk még odaér, lesz egy jobb forduló. Ugye piros fényeket látok a beton szélén, tehát egyre alacsonyan vagyunk, tartsd meg a magasságot. Pillanatra bekukkantasz a varióra, és húzod az orrát, hiszen te lefelé haladsz jelenleg. Tehát húzzad, Igen. húzzad. Ez a dőlékszög egyelőre, egy kormány közé, jobbra-balra ne tekerd, és várd meg még odaér. De annyit húz rajta, hogy lásd a betont. Jó, engedd le, hogy lásd a betont. De így, hogy nem akarunk süllyedni, de most fontosabb lenne, hogy szemre az irányba mész. Persze. Mindig kezd a vízszinttel, hosszabbítsd meg a gépórát, és aztán korrigáljuk rá. Tehát jelenleg, ugye egy pillanatra ezt így megfogod, meghosszabbítom a gépórát. Ugye egy fél fokot én még jobbra akarunk haladni. Akkor egy picit bedöntöd, dőljön a repülő jobbra, kormány közé, megvárjuk még odaér, lesz egy balfordulót. Ne felejtsd el, hogy elég hosszú a gépfal, mert egy picit vitt túl az orrát. Aha. Kezdhetjük a balfordulót. Bedöntöd. Kormány közé, jobbra-balra kormány közé, és megvárod még beér. És ha beért, jöhet vissza a vízszint, és már jöhet is a vízszint. Jó. Egyen több fehéret látok, mint pirosat, kicsit magasabb vagyok. Adj egy bátrabb süllyedést. Picit megnyomod, megvárod még elindul lefelé, lazábban, hogy picit besegíthessek. Azaz. Megvárjuk az újabb pirosat, és ott meg visszahúzod. Tehát most még hagyjad süllyedni. Jó. Most jött meg a piros, és akkor most 700 láb per perc lenne az ideális. Tehát ott, ami 1200 tudod a varió alatt, Aha. azt 700-ra húzd. Jó. Most 900-at. Igen. Húzd fel 7-re. Az a 3 fok. Igen. Tehát ennek a 800-asnak a 3 fokos süllyedés az 700 láb per perc. Aha. Jó, egy picit alacsonyan vagyunk, de jó az. Jó lesz. 1000. Na, hát csak ügyesen. Jó. 80 millió dollár a repülő, 180 utas fél rá. Nekik a kártérítés is lesz még egyszer 80 millió dollár, úgyhogy... De az már nekem tök mindegy akkor. Hát még a farkát tört össze, csak az utolsó sor essen ki. Az igaz. Tehát fönnmaradsz, hogy 3-4 méter magasban, addig még kimászol az ablakon, még meggyullad a szár. Picit vissza balra. Egy kormány közé. Futót javaslom. Na, én már kész vagyok a landing Ja, checklist-tel. bocsánat, Így jut eszembe a bocsánat, futóban átstart lesz. Hogy abból jön ez, amit a Malév csinált amikor a 80-as Igen, évek ott a tudom. görög reptéren, Igen. bennmaradt a kerék, Igen. és még felszállt az orosz gép hason csúszva. Igen. Az amerikai nem bírta volna ki. Nem, az biztos, hogy nem. Meg mondjuk nem a szárnyalat volt a hajtómű, az is sokat számított, hanem Igen, fönt volt a igen, vízszintes igen. vezérségen. Már tök jó a szög. Jó lesz ez. Itt már csak mindig arra törekedj, hogy vízszintesen álljanak a szárnyak. Nagyon szépen egyenesen mész.
200. Jó, csak oda simítjuk, ugye? Tehát majd egy picit megemeled, hogy ne ilyen nagy szögbe érkezz, picit húzd föl. Még? De lassan, türelmet vagy adnak. Hozd még szintesbe, lógsz jobb elő lógját. Igen. Ennyi, és várd meg még lejjebb. Várd meg még lejjebb. Ne nyújj, ne húzz többet, itt tartsd meg, és várd meg még lejjebb. Jó, türelmetlen voltál vele, elemelted mindig szegényt. Na, akkor menjünk tovább. Adom gázt.